Működhet a párkapcsolat szorongó és elkerülő kötődésük között? Sokszor halljuk, hogy ez egy nagyon nehéz kapcsolódás, mivel mind a ketten a másiknak az alapsérülésére erősítenek rá. A szorongó végig azt fogja érezni, hogy nem tud elég közel kerülni az elkerülőhöz, az elkerülő pedig azt fogja érezni, hogy a szorongatónak a közelsége folytogató. Viszont pont emiatt, hogy ennyire a másiknak az alapsérülésére erősítenek rá, nagyon gyakori, hogy ez a két kötődési minta a párba áll. És én azt gondolom, hogy ez nem mindig jelent rosszat, hanem bizonyos esetekben a gyógyulásra ad lehetőséget. Természetesen nem mindegy az, hogy milyen mértékű a szorongás és az elkerülés, hogyha egyik fél se jár terápiába, nem tudatosak a kötődési mintáikra, és tényleg csak ez az oda-vissza húzavona zajlik közöttük, mindig a másikra mutogatnak, hogy bántotta őket a másik, miért rossz a másik, az valóban egy nagyon nehéz kapcsolat lesz. Viszont, hogyha a felek tudatosak a kötődésükre, van bennük hajlandóság arra, hogy dolgozzanak ezen, akkor azt gondolom, hogy hogy ezek a sérülések felszínre tudnak kerülni, egy lehetőség arra, hogy ebben együtt gyógyuljanak és együtt dolgozzanak rajta. Ha pedig te is szeretnél dolgozni a kötődési mintádon, vagy ilyen jellegű kapcsolatban vagy, akkor tudsz hozzám jelentkezni egyéni konzultációra, ahol ezeken is tudunk dolgozni.